Ez a térkép, amit látsz most. Itt lehet találni, hogy működik a rendszer. Hogy akarod tudni, hogy ki vagyok, és honnan jöttem, akkor nyomj a resztet. Hogy akarsz találkozni velem, vagy fölhívni engemet, akkor nyomj a resztet. Ez is egy gomb. Hogy működik? Most találjad meg a te várost. Ez itt Szombathely. Először meg fogod találni a Lacit. Nézd, itt van. Vissza lehet menni a térképhez. Ez a kert, amit most látsz. Keressük meg a fotostúdiót a pincébe. Nyomd meg. Elvisz téged a fotostúdióba, ha kell egy modell, vagy egy fodrász, vagy egy sminkes, csak nyomd meg. És nyomjuk meg a fényképezőt. És nézd, itt van a fotós. Itt van minden, amit a Laci csinál. Itt van az információm. Itt lehet megnézni a képeket, amit már csináltam. Ez mutatja, hogy én szeretem ezt a céget. Nyomd meg a foglalj le gombot. Ez a szisztéma sok időt megtakarít, hogy legyen neked több időt csinálni azokat a dolgokat, amiket szeretsz. Válasz egyet a zöld napok közül. Foglalj le egy zöld időpontot, amit szeretnél. Utána a megjegyzés rovarba írd be, hogy milyen fotót szeretnél. Majd a lefoglal gombra kattintva fejezd be, és majd e-mailben értesülök róla. Hogy az e-mail nincsen bent a szisztémába, akkor ki kell tölteni egy kis formát, hogy a szisztéma tudja, ki vagy. Nem kell sok információ, csak töltsd ki, és nagyon gyorsan fog ez menni neked. Az első és utolsó neved. Nem mindenkinek kell egy cím. Mondjuk meg, hogy te elmész egy fotóhoz, akkor nem kell neked a címedet berakni. Csak hogy a fotós jön hozzád, vagy a vízvezeték ember jön hozzád, akkor fog kelleni neki. A legkönnyebb dolog az, hogy rakjad be most, és később nem fog kelleni csinálni. Csak egy telefonszám kell, hogy valaki kell fölhívni tégedet, hogy késik, vagy valami, akkor megvan. Kell az e-mail cím, hogy a szisztéma vissza tud küldeni információt neked, és mikor visszajössz, csak azt be kell neked rakni, hogy a szisztéma tudja, hogy ki vagy. És a jelszó kétszer. Nem kell semmi komplikált, 1, 2, 3, 4, az oké. Csak nyomja a resztet, és tovább lehet menni. A rendszer ide-vissza visz tégedet a virtuális házhoz, hogy tudsz még egy időpontot csinálni valaki mással. Ez a jó benne, mert sok időpontot tudsz csinálni mindenféle szakemberekkel egy napra, hogy akarsz, és mindent megcsinálni egy nappal. Hogy te el kell neked menni, és megcsinálni ezt az időpontot 3 szakemberrel, akkor az 3 hétig kell várni, hogy mind a 3 jön egy napon. Ez a rendszer sok időt takarít neked. Nyomjad meg a nyilakat, hogy akarsz menni más szobába. Vagy itt lehet keresni bármit. Most nyomjad meg ezt a gombot itt lent, és elvisz, hogy tovább nézed meg a virtuális házat.